Sziasztok! Szép délután, szép estét kívánok mindenkinek. Bízom benne, hogy elindul ez az élő videó, és szeretnék nektek beszámolni a tegnapi olasz-magyar szelektív mutizmus szemináriumról. Láttam, hogy sokan ott voltatok, innen a csoportból is, meg a másik csoportokból is, de hát nyilván sokatoknak nem volt lehetősége részt venni valamilyen okból kifolyólag. Úgyhogy én szeretném megragadni az alkalmat és egy gyors összefoglalót csinálni a szemináriumról. Ugye alapjaiban azt kell tudni, hogy ez 3 órás szeminárium volt, ami az AIMOSE olasz szövetség jóvoltából, és itt egy olasz hölgy, aki itt él Magyarországon a családjával, Szara, aki segített ennek a megvalósításában, és még nyilván jó sokan a részleteket én sem tudom, csak amit ott hallottam. És ami nagyon-nagyon szuper volt ebben a szemináriumban, hogy nagyon informatív volt, és nagyon sok megerősítést adott nekem is abban, hogy nagyon jó az irány, amerre tartunk, és nagyon jók azok az eszközök, amiket alkalmazunk. Az, hogy Olaszországban az olyan módon lefedve tud működni ez a szövetség, hogy azt mondták, hogy minden megyében van kollégájuk, és együtt tudnak működni mind a szakemberekkel, mind pedig a pedagógusokkal. Ez egy csodálatos dolog, ugye ez már több országban megoldott, nálunk sajnos még nem. Én is teszek nagyon sok próbát arra vonatkozólag, hogy hogyan lehetne országosan megoldani ezt a problémát, úgymond, hogy segítsük a pedagógusokat, minél több embert abban, hogy a szelektív mutizmust felismerjék, és pont ebből kifolyólag olyan bánásmódot kapjanak a gyerekeink, amelyek méltók hozzá, és hogy azokat a jegyeket itt most én is szeretném még egyszer összefoglalni, ami a szemináriumon is elhangzott, és egy pár eszközt is nyilván el fogok itt is mondani, ugye, amik nagyon szépen tudják terelgetni a gyerekeinket azon az úton, hogy minél előbb felszabaduljanak ebből a szorongásos állapotból. Ugye, amit tisztáztunk ott a szeminárium legelején, az mindenképpen az volt, hogy a szelektív mutizmus az szorongásos zavar. Ezt eddig is tudtuk, és nyilván számomra túl sok új információ nem volt, hanem inkább a megerősítések. Tehát itt most azért mondom el az összes olyan alapnak, vagy már néha túl sokszor lehet hangoztatott, vagy néhány szülő részéről már nagyon alapismeretnek számító információkat, hogy akik esetleg újak, vagy most kezdték a felismerést, vagy most annak abban a fázisban, hogy egyáltalán különbséget tudjanak tenni, hogy meddig terjed a félénkség, honnan kezdődik a szelektív mutizmus, erről is szó esett, és ezt is szeretném én is kiemelni. Tehát ugye ez egy szorongásos zavar, de nagyon-nagyon sok tényezőből áll össze. És ami a legfontosabb ebben, hogy nincs benne a gyermek részéről szándékosság, mert nagyon sokszor előkerül az, hogy ezek a gyerekek szándékosan nem beszélnek. Hogy lehet az, hogy ugye mondjuk otthon beszélnek, vagy Gizi nénivel beszél, de Sári nénivel már nem beszél, vagy mi az, hogy az óvodában nem beszél, és az iskolában nem. Nem kell erre hogy mondjam, válaszokat találni, hanem egyszerűen el kell fogadni, hogy ez így van, és azt is, hogy tudni kell azt, hogy ez nem szándékosság vezérli ebbe a gyerekeket, mert ezek a szelektív mutista gyermekek valójában nagyon is szeretnének beszélni, hanem valamilyen inger hatására, de már egy olyan érzelmi becsípődés van bennük, ami korábbra tehető, és mondjuk egy adott helyzet amikor adódik, akkor megtörténik ez a bezárás, és onnantól kezdve ugye nem tud megszólalni a gyermek. És ennek nagyon-nagyon sok összetevője lehet. Ami nagyon fontos, az az, hogy ugye a pedagógusok ezeknek a
szelektív mutista gyermekeknek az állapotának a felismerésében tudjanak partnerek lenni. De csak úgy tudnak a pedagógusok partnerek lenni, hogyha ők is nagyon-nagyon tudják látni azt, hogy ennek milyen jelei vannak, és a szülővel együtt tudnak működni. Azt hiszem ez volt a másik kulcs, ami végigkísérte az egész szemináriumot, hogy hogyan lehet a leginkább megtalálni viszonylag rövid idő alatt a megoldási kulcsokat arra, hogy a gyerekünk minél előbb kijöjjön ebből az állapotból, az pedig mindig az együttműködés. És én azt tapasztalom, hogy itt nálunk ez megy nehézkesen, és nem azért, mert valaki rosszindulatú, vagy most ellenszegülne bárminek, nem ilyenekre gondolok, hanem tényleg az információ hiány miatt, vagy pedig azért, mert nem is tudják, hogy ugye pont az információ hiányból adódóan, hogy létezik ilyen állapot, és ilyenkor hajlamosak vagyunk szülőként is magunkra venni olyan dolgokat, amit a gyerek velünk szembe úgymond elkövet, de nem szándékosan, de hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy direkt velünk cseszekedik, direkt velünk csinálja ezt, és hogy ugye mennyire kellemetlen az, amikor meg nekünk szegezik a kérdést, hogy mikor fog beszélni, meg elvitte a cica a nyelvét, és még sorolhatnám. Tehát ami nagyon-nagyon fontos, tehát, hogy nem szándékos ez a cselekvés, vagy ez a viselkedési forma, és ami egy új nézőpontot ad ennek az egésznek, hogy a szelektív, mert hogy ugye ez a szelektív, hogy van akivel igen, van akivel nem beszél a gyerek, ők azt mondják, hogy inkább ezt szituációs mutizmusnak mondanák, ami nagyon, nagyon találó egyébként. Sziasztok, akik itt vagytok, majd köszönjetek be, hogy tudjam, hogy kik vagytok itt, és hogyha van kérdésetek, és lehet, hogy én valamit kihagyok, de nyilván, hogyha tudom, hogy arról volt szó, akkor arra emlékszem, mert én azért írtam magamnak, két nagy oldalt teleírtam, úgyhogy ezt így szeretném elmondani, úgyhogy sziasztok! Úgyhogy nyugodtan majd írjatok ide. Szóval, hogy szituációs mutizmus, hogy bizonyos szituációban beszél, bizonyos szituációban nem. Talán azért találóbb ez a megfogalmazás, mert hogy így nem annyira emberközpontú vagy személyközpontú az, hogy szelektíve, ugye, hogy ott sokszor az ember magára veheti, akár a pedagógus is, hogy azt gondolja, hogy esetleg ő nem szimpatikus annak a gyereknek, de nem a szimpátia határozza meg feltétlenül. Lehet ez is egy tényező természetesen, nem lehet kizárni, de nem is alap dolog ahhoz, hogy megállapíthassuk valakiről, hogy szelektív mutista vagy sem. A legnagyobb különbséget a félénkség és a szelektív mutizmus között az az egyik kulcs tényező adja, amit a szemináriumon is elmondtak, és egyébként az összes információ, háttéranyag, tudományos kutatások a beszédmumus könyvben mind ugyanígy le vannak írva, tehát hogyha nem tudtál ott lenni, vagy szeretnél egy kézikönyvet, akkor biztatlak a beszédmumus könyv megvásárlására, mert ugye a tudományos háttéren kívül rengeteg gyakorlati eszköz van benne, tapasztalat, nem csak általam, hanem több szülő által leírt tapasztalat is van benne, praktikák, megoldások arra, hogy hogyan haladjatok ezen az úton. Tehát, hogy a legalapvetőbb az az, hogy az alap élethelyzeteket sem képes jelezni a szelektív mutista gyermek, mert hogy ugye a legnagyobb jellemzője a lefagyás. És azáltal, hogy lefagy, az alap élethez tartozó dolgokat, például az, hogy ki kell mennie pisilni, tehát, hogy WC-re kell mennie, azt sem jelzi, mert annyira lefagy a szorongástól, hogy nem képes, tehát egy ledermet állapotban van. Még egy félénk gyermek többnyire azért, hogyha ilyenről van szó, akkor azt valamilyen módon jelzi, még hogyha nem is szavakkal, de akkor az ilyen sürgőssé vagy már háríthatatlan nehézségeket valamilyen módon jelzi, ellentétben a legtöbb szelektív mutistával, akik abszolút nem jelzik ezt. A másik nagyon fontos tényező, ugye ez a lefagyott állapot, ami kíséri ezt a jelenséget, és ez már feltűnő lehet a pedagógusoknak is, hogy mondjuk nagyon sok esetben
az óvoda kapujáig, vagy az öltözőig, vagy az iskolában is még az előtérben csacsog a gyerek, de amikor már oda kerül a sor, hogy bemenjen a szobába, vagy az osztályterembe, akkor pedig elhallgat, vagy lefagy, és onnantól kezdve olyan, mintha egy burokban lenne. Ez is kifejezetten ugye a szelektív mutistáknak a fő jegye, és hogy hogyan lehet ezt kezelni, hogyan érdemes hozzá közelíteni, és ez is egy nagyon jó találó szó, amit hallottam, ez a felmelegítés, melegítéssel, tehát hogy melegséggel, puhasággal, ami komfortos a gyereknek, amiben jól érzi magát, olyan módon próbáljuk őt nyitni, és hogy mindenhol szükség van az együttműködésre, a szülő, a szakember és a pedagógus együttműködésére, pont azért, hogy ezeket a melegséget, puhaságot, bizalmat árasztó eszközöket és lehetőségeket meg tudják beszélni. Adott esetben a gyerek otthon, vagy a gyereket a szülő otthon fel tudja készíteni, elő tudja melegíteni, és ilyen módon már a pedagógus is nagyszerűen tudja ezt kezelni. A harmadik dolog, ami nagyon lényeges volt, hogy a szakemberek azt mondták, hogy ők azt fedezték fel, hogy amikor van a terápiás kezelés, akkor sokkal jobban működik, hogyha kiviszik 4 falon kívülre a terápiás foglalkozásokat, mert akkor maga az a védő burok, amit esetleg a 4 fal is okozhat, az is már ugye kinyitja a teret, és az is már egyfajta lépés, tehát abból, hogy kilépünk abból a szobából, ahol a foglalkozás zajlik, az már egy tértágítás, az már egy lépés a nyitás felé, és hogy nagyon fontos a szelektív mutistáknál, hogy mindig onnan induljunk, ami tényleg kényelmes, ami komfortos, de hogy mindig legyen egy plusz hozzátéve, és ugye ehhez is mindig kell az együttműködés, mert hogyha valamelyik láb kilóg, akkor már, és valaki már nem úgy viselkedik, ahogy a másik, akkor a gyerek megzavarodik, nem tudja, hogy mi van, és az megint csak szorongáshoz vezet. Tehát ezért nagyon fontos az együttműködés, amit én is folyamatosan mondok, és ugye az összes videóban, az összes kiadványomban pont azért teszem én is erre a hangsúlyt, mert amint mondtam, hogy ezeknek a fogaskerekeknek össze kell kapcsolódni, és csak úgy tudnak stabilan, hosszú távon működőképessé válni, hogyha a gyerek ilyen módon stabilizálva van, és stabil alapokra van építve, és folyamatosan mindenki tudja azt úgy húzni, ahogyan azt szükséges. Na, igen, ami nagyon fontos még, ugye maga a lefagyás, ez a visszavonulás, ez mint ahogy mondtam is, ugye olyan, mint egy védelmi burok, ezt igen, erre használja a gyerek, hogy azt gondolja, hogy akkor ő védve van, biztonságban van, nem látják, nem hallják, és egyszerűen tényleg, mintha láthatatlanná válna, ezzel is érzékelteti azt, mintha ő ott sem lenne, és kifejezi ezzel is ugye a szorongását, és az, hogy ő így érzi magát védve. Ami még hozzátársulhat ezekhez a jelenségekhez, az maga a mélységes szégyenérzet is, ugye, ami abból adódik, hogy ő nem képes olyannak lenni, mint a többiek, ez a megfelelési kényszerrel is nagyon összefügg, és ezért is nagyon fontosak ezek a lépések, ezek az apró lépések, ugye, amit, hogyha tényleg az amerikai írónő által lefordított szakirodalmat elolvassátok a beszédmumus.hu blogrovatában, ott 12 részen keresztül van lefordítva a könyv. Ott ugye kommunikációs létrának hívják ezt. Akkor egy másik technika a step by step, ugye lépésről, hogy mindig ez a lényege, hogy pici lépésenként az adott egyénre, gyerekre szabva határozzuk meg a lépéseknek a mienségét, a nagyságát, hogy mit bír el, de mindig egy picit legyen húzva pont azért, hogy ez a nyitás folyamatosan végbe tudjon menni. És ezt egyedül senki nem tudja megcsinálni, mert akkor megint csak egy zavarodottságot hoz létre a gyermekben, ami megint csak szorongás növelő tényező. Sziasztok, látom, hogy újra vagytok, úgyhogy nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket, és nyugodtan írjatok ide, és köszönjetek be, hogy itt vagytok.
Volt szó arról is, amikor már időközben, az idő előre haladtával nemhogy javulna, hanem romlik egy-egy szelektív mutista gyermeknek az állapota, amikor azt úgy nevezik, hogy progresszív mutizmus, amikor ez teljes mutizmussá válik, amikor már otthon sem beszél senkivel, tehát teljessé válik a dolog, és itt biztosan a félelem és a szégyenérzet együtt van jelen, és ilyenkor is ugye nagyon fontos az, hogy megtaláljuk azokat a nyitó pontokat, ami mentén el lehet indulni, és ott mondott is az egyik szakember egy példát, hogy egy óvodáskorú kislányt kezel, aki azt hiszem 1 éve hallgatott el. Most lehet, hogy valamit tévedek, de a lényeg az az, hogy 1 év után azt hiszem már otthon beszél, és akkor most nyitják a többi helyre is kifelé a gyereknek a beszédét, és ehhez is szoros együttműködésben vannak a szülővel is, és a pedagógussal is. Ez úgy zajlik, hogy ugye megbeszélik, hogy mik a jellemzői az adott gyereknek, megbeszélik az adott eszközök alkalmazását, először általában ugye a szülővel, kikérdezik a szülőket arról, hogy mi a gyermeknek az erőssége, hol érzi jól magát, mikor nagyon felszabadult, mik azok a dolgok, amik nagyon frusztrálják, mikor van az, hogy elszégyeli magát, bezárkózik, lefagy, és ugye a terápia közben ők is egyre jobban megismerik a gyereket, vagy az adott szakember, és ezáltal tudják közösen ezeket az eszközöket kitalálni, és ezeket az eszközöket alkalmazni a mindennapokban. Ezért nagyon fontos az, hogy megfigyeljük a gyerekünket, hogy mi az, ami számára komfortos, mi az, amiben nagyon felszabadultan érzi magát, és mi az, ami kontra, amikor pedig nagyon feszélyezve érzi magát. Egy másik példa volt, ami szintén egy eszköz és segítség lehet bárkinek, hogy például, hogyha a gyermek ugye a lefagyással védekezik, és ez azt jelenti, hogy mondjuk ne is lássák, ne is legyen tulajdonképpen jelen az adott helyen vagy szituációban, akkor megpróbálta az egyik szakember azt alkalmazni a terápia során, hogy lekapcsolta a villanyt, nyilván valami minimális fény azért volt, hogy nehogy aztán meg a teljes félelem kapcsoljon be, de alapjában sötétség van jelen, és ebben a sötétségben, amikor nem látják egymást, akkor ő elkezdett állathangokat utánozni, és ez ment x ideig, és egy idő után pedig már a gyermek is bekapcsolódott ebbe, és már mindenféle állathangot képes volt kiadni, és aztán pedig ugye már növelték a fényt, aztán már világosba, aztán pedig a teret változtatták meg, aztán a szülőnek a személyét tehát a távolságát tágították, aztán pedig ugye kívül helyezték. Tehát, hogy ezek a nagyon-nagyon apró lépések segíthetik hozzá a gyereket ahhoz, hogy bizalomban, biztonságban érezze magát, és ezáltal képessé válik nyitni. Soha nem azért fog nyitni egy szelektív mutista gyerek, mert azt mondják neki, hogy most már jó lenne, hogyha elkezdenél beszélni, most már ideje lenne, hogy abba hagyd ezt az egészet. Anyának nagyon rosszul esik az, hogy ezt csinálod, és ezzel magadnak is ártasz. Tehát, hogyha ezeket a mondatokat használjuk, akkor azt innentől kezdve próbáljuk meg elkerülni, mert ezek a szorongását, a megfelelési kényszerét még jobban fokozzák a gyermeknek. Mindig nagyon fontos a játékosság, ugye főleg kisgyermekeknél, és igen, ezt is nagyon sokszor én is hangsúlyozom, és itt az olasz szakemberek is hangsúlyozták, hogy nagyon fontos minél korábban, minél kisebb korban elkezdeni ezt a fajta együttműködő, kollektív, megoldási folyamatnak a felvázolását és megvalósítását, pont azért, mert minél kisebb a gyermek, annál könnyebb őt nyitni, főleg a játékossággal, és ugye nagyon vevők ilyenkor a gyerekek az ilyen dolgokra, még amikor majd már kamaszokká válnak, akkor sokkal jobban már bezárkózottabbá válnak, sokkal nehezebb magának a szülőnek is kinyitnia, hogyha nem szelektív mutista a gyermeked, vagy valamelyik gyermeked nem az, és már nagyobb, akkor te is tapasztalod, vagy hallottad, vagy láttad a környezetedben,
hogy ugye a kamaszoknál már amúgy is teljesen más a kapcsolati minta, a kapcsolati rendszer a családban, és sokkal nehezebb azt a fajta bizalmi állapotot egyrészt fenntartani, másrészt tovább mélyíteni, pont azért, hogy az a fajta biztonságérzet ugyanúgy megmaradjon a gyermeknek, és bármennyire is önálló akar már lenni, és önállóan gondolkodik, és önállóan cselekszik, azért tudja azt érezni, hogy itthon mindig biztonságra lel, és bármi probléma van, akkor az bátran jelezheti. Na most ugye a szelektív mutistáknál ez még hatványozottabban van jelen, főleg már a nagyobb korban, ezért hatványozottan nagyobb a szorongás is, sokkal nehezebb azt a diót felütni, megtörni rajta azt a páncélt, ugye ezt szoktam mondani, és ezt ők is nagyon nagyszerűen szemléltetve el is mondták. Amit a pedagógusoknak eszközöket javasoltak, azt én is szoktam javasolni, és egyébként az útmutató tudatos pedagógusoknak e-bookomban is ugye pont ezt az eszközlistát teszem közzé, hogy ha a szülő szeretné megvenni a pedagógusnak azért, hogy informálja őt arról, hogy mi is a szelektív mutizmus, és milyen eszközökkel lehet segíteni őt a mindennapokban, akár az óvodai, akár az iskolai létben, tehát az intézményi rendszeren belül, akár maga a pedagógus is megveheti, de nagyon sok esetben a szülők szokták megvenni, kinyomtatni és odaadni a pedagógusnak egy segítőként, egy hídként, és ugye ez ugye egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy ez nem szégyelnivaló dolog, hanem pont maga az, hogy a felismerés és hogy segítsük a gyereket, az a lehető legeslegalapabb és a legtöbb is, amit meg tudunk tenni annak érdekében, hogy ez minél kevesebb bonyodalommal és akár hozzátársuló problémával menjen végbe. Tehát, hogy a pedagógusoknak, amiket eszközökről beszéltek, amit én is szoktam mondani, ugye nagyon sok esetben elmondjátok, hogy a gyerekek azok csoportos feladatokban közreműködnek, csoportos éneklésben például énekelnek, és akkor ott például azt lehet csinálni, hogy ezt a csoportos éneklést vagy szereplést mindig csökkenteni, tehát mit tudom én, először 10 csinálják, aztán csak 8-an, aztán csak 6-an, aztán 4-en, és akkor felváltva, hol benne van a szelektív mutista gyermek, hol nincs benne, és amikor már ugye nagyon leszűkül, akkor is megcsinálni ezt úgy, hogy van, amikor ő is szerepel, valamikor nem. Tehát, hogy ne érezze magát fókuszban, ne érezze magát előtérben, hanem ugyanolyannak érezze magát, mint a többiek. Semmiképpen se érezze magát másnak, mert pont ebből adódik a szorongása, és minél jobban belevegyül a társaságba, a gyerektársaságba, annál inkább felszabadultá tud válni. Vagy a másik ilyen dolog, hogy amikor ugye már az iskolában például a lehetőséget kaphatunk arra, hogy a gyerekünknek a tudását otthon felvegyük telefonra, és akkor telefont bevigyük, és ott lejátsszák. Ezt például úgy is csinálják ott külföldön, hogy csoportos házi feladatokat adnak, amit csoportosan így telefonon csinálnak, vagy telefonra veszik fel, ergo nem érzi magát különcnek megint csak ez a szelektív mutista gyermek, hanem mint egy ilyen projektmunkát úgy közösen oldják meg, és ez mindenkinél úgymond ilyen bevett szokás, hogy most ők csinálnak ilyet, vagy ők csinálnak ilyet, vagy például, ami nagyon fontos még, hogy ugye nagyon sok szelektív mutistánál úgy van, hogy a barátja a szó csöve tulajdonképpen, hogy neki súgja meg adott esetben a megoldást, és akkor a másik gyerek pedig mondja el a tanítónéninek, vagy az óvónéninek a jó megoldást. És nagyon sokszor tapasztaljuk azt, hogy ilyenkor a pedagógusok eltávolítják a szelektív mutista gyerek mellől ezt a segítő társat, egy idő után legalábbis, hogy ezzel próbálják őt kihozni a komfortzónájából, de ez túl nagy lépés, ez túl sok lehet hirtelen a gyermeknek, szóval ez sem mindegy, hogy mikor tesszük meg. Itt is megint csak az együttműködésre hívták fel a figyelmet, és ugye erről a lépésre betartására, mert ez a kettő kulcs, ami vagy visszaveti, vagy előre tudja vinni a gyereket a fejlődésben.
Tehát, hogy az a kis segítőtárs, aki van, ezeknél a csoportos házi feladatoknál is például nagyon jó, mondjuk ilyen 3-as feladatokat adnak fel, hogy 3-as csoportokba kell megcsinálni, és akkor mondjuk ugye van a szelektív autista gyerek, van a szócsöve, mint a kis barátja, és van egy harmadik gyerek, aki ugye nyilván valamilyen módon azért közel áll hozzájuk, nyilván nem egy olyan, akivel soha nem beszél egyik gyermek sem. És hát ugye ez megint függ attól is, hogy a gyerek a gyerekekkel beszél, vagy a gyerekekkel sem beszél, tehát ezt még mindig tovább lehet aztán osztani kisebb lépésekre is, vagy lehet több lépést egybevonni, és az lesz egy másik lépés az adott gyereknek. Ezért mindig mondom az egyénre szabást, mert nincsenek általánosan működő dolgok, hanem hiába, hogy ez működőképes, de nem mindegy, hogy milyen lépéseket dolgozunk ki. Önmagában mind a 2, mind a 3, mind a 10 gyermeknél lehet ugyanaz a stratégia működőképes, de maga az, hogy a stratégia milyen lépésekből, adott esetben 5 lépésből, vagy 10 lépésből, vagy hány lépésből tevődik össze, az egyáltalán nem mindegy. Tehát, hogyha mondjuk van 3 ilyen gyerek, aki otthon megcsinálja ezt a feladatot, akkor ugye már is mit tettünk, hogy bevontunk egy harmadik gyereket, aki megint csak egy plusz lépés a szelektív autista gyermeknek, és megnézzük, hogy azzal otthon, az ő otthonában például kell, hogy legyen ahhoz, hogy működőképesen meg tudják csinálni a leckét, vagy a barátjának az otthonában, vagy akár utána már a harmadik gyereknek az otthonában, tehát ez is szépen a komfortzónából való kilépéseket fokozza. Aztán, igen, amit felírtam, amit kiemeltek, ugye ez a támogató magatartás minden oldalról, komplex kommunikációs csatornát kell kiépíteni, és nem győzöm hangsúlyozni, és tényleg minden egyes alkalommal hangsúlyozom ezt, hogy támogató nevelés, támogató magatartás, és ez nem azt jelenti, hogy elkényeztetjük a gyereket, és nem szabunk határokat, tehát ezeket meg kell tanulnunk alkalmazni, meg kell tanulnunk egyről a kettőre jutni, meg kell tanulnunk másképp gondolkodni, meg kell tanulnunk új mondatokat megtanulni, és ugye a komplex kommunikációs csatorna, ami a szülőnek egy elég nagy kihívás is lehet, mert hogyha ő magának is nehéz a kommunikáció, és ugye erről is szó esett, hogy nagyon sok szelektív autista gyerek szülőjéről utólag kiderült, hogy valószínűleg ő is szelektív autista volt, de ha nem is, akkor valószínűleg ugye félénk volt, és ez még hatványozottabban jelent meg akár a gyermek állapotában, és pont ezért, hogy mondjuk nehezebben ment a pedagógussal való kommunikáció, vagy nem feltétlenül mertek elmenni szakemberhez, és nem kezdték el időben a terápiát, ezek a nehézségek egyre csak fokozódtak. Úgyhogy ezért nagyon fontos, a másik dolog, amit mindig kiemelek, az a kommunikáció, és hogy ez mennyire komplex. És ugye pont ennek megint csak a megoldására írtam meg hogyan kommunikálj egy pedagógussal elbukott. Pont ennek a gyakorlati cselekvésnek az elősegítésére, hogy ne érezd magad elesettnek, ne érezd magad szerencsétlennek, ne érezd magad olyannak, aki nem képes rá, mert mindannyian képesek vagyunk rá. Mindannyian képesek vagyunk arra, hogy megtegyük ezeket a lépéseket. Kinek kevesebb, kinek nagyobb akaraterőre és bátorságra van szüksége. Nekünk is ugyanúgy bátorságra van szükségünk. Nagyon sok helyzetben, nagyon sok szituációban, mint a gyerekeinknek, és ez a következő eszköz, amit én is nagyon sokszor elmondok, és itt is hallottam nagyon sokszor, a több szakember többször is elmondta, az, hogy a gyerekkel éreztessük azt, hogy nem kell tökéletesnek lennie, nem az az elvárás, hogy tökéletes legyen, és hogy mutassuk meg neki, hogy mi sem vagyunk tökéletesek. Mi is kicsit játékossá tegyük azt, hogy mondjuk mi is tudunk szerencsétlenek lenni, mi is tudunk félni, mi is tudunk bénázni, hogyha arról van szó. És ilyen szituációkat direkt is tudunk kreálni, pont azért, hogy szembesítsük a gyereket azzal, hogy nincs egyedül a problémájával. Például, mit tudom én, nem találom a szemüvegemet, te olyan kelekótya vagyok, hát nem tudom, segítsél már nekem megkeresni. És a gyerek az segíteni fog, rohanni fog megkeresni a szemüvegedet például. De minél kisebb a gyerek, minél inkább
elkezdesz vele játékosan és segítséget kérve kommunikálni, annál inkább erre partner lesz, és sokkal könnyebb erről az oldalról megint csak megfogni, mint amikor mondjuk már 12, 14 vagy 16, vagy még több éves a gyermek. Vagy például elmesélsz neki egy olyan sztorit, amikor neked is az óvodában volt valami olyan nehéz érzésed, vagy olyan szituáció, amikor olyan elesettnek érezted magad, vagy ugye amiről szoktam beszélni, az érzékenységünket, hogy felvállaljuk. Tehát, hogyha nem is jut eszünkbe semmi, akkor saját magunkkal kapcsolatban biztos eszünkbe jut valami, és hogyha egy olyan dolgot elmondunk, már az is egy nagyon-nagyon nagy segítség a gyermeknek. A játékokban pedig kifejezetten lehet ilyen bénázós, esetlenes dolgokat felhozni, szituációban előadni, és ezeken jókat lehet nevetni, és hogyha a gyerek látja, hogy ez nem probléma, hogyha ez nem ügy, hogyha ennek nincsen akkora súlya, mint amekkorát ő tulajdonít neki, akkor biztos lehetsz benne, hogy ezen sokkal, de sokkal könnyebben át tudja magát tenni. Örülök, hogy egyre többen vagytok, sziasztok! Köszönjetek már nekem, mert annyira egyedül érzem itt magam így, hogy beszélek itt a mikrofonban, látom, hogy itt vagytok többen, de tényleg nem tudom, hogy kik. Nagyon hálás vagyok, hogyha mondtok pár szót, akár ott voltatok tegnap, akár nem, vagy hogyha valamit van kedvetek megerősíteni, vagy valamivel kapcsolatban kérdésetek van. Na, aztán, amit felírtam a pedagógusoknál, igen, amitről már beszéltem, hogy a felismerés fontossága, és hogy nem megítélni. Ugye én is el szoktam nektek nagyon sokszor mondani ezt, hogy ne ítélkezzünk sem magunkon, sem máson, hanem nézzük meg, hogy mit teremt ez nekünk, hová visz ez minket, és hogy a pedagógusoknál is ugyanez a helyzet, hogy mi sem higgyük azt, hogy ők direkt rossz indulatúak, és őnekik sem kell azt hinni, hogy a gyerek szándékosságból teszi azt, amit ott tesz, vagy nem tesz, hanem azért, mert olyan szintű szorongás van benne. Aztán, amit felírtam, igen, a közös munka, szülő, tanár, mindegyik tanár és szakember között. Tehát igen, amikor már felsős lesz a gyerek, és még mindig adott ez az állapot, akkor nem elég egy tanárral egyeztetni, hanem az összes tanárral kell egyeztetni. Igen, ezek mind nagyon melósok, ezek mind nagyon megterhelőek, ezek mind nagyon hosszú folyamatok, de ugye, amit szoktam mondani, ezek nem rövid távra cselekedjük ezeket, nem rövid távú dolgokért tesszük meg ezeket, hanem egy hosszú távú cél érdekében azért, hogy a gyerekünknek segítsük, hogy támogassuk, hogy bátorítsuk őt abban, hogy minél előbb meg tudjon erősödni. Amit kifejezetten kiemeltek, amit én is szoktam, együttes lépések, csapatmunkára van szükség, tehát egyedül mindig kilóg a lóláb. Ami nagyon fontos, a bizalom, összhang és a célzott lépések, és ugye a célzott lépéseket ezért fontos, hogy együtt dolgozzuk ki, mert akkor tud hatékonyan működni. Na, igen, a probléma az lehet még a pedagógusoknál az eszköztelenség. Tehát ha még fel is ismeri, és mondjuk már abban a fázisban van, hogy igen, tudja mi az, hogy szelektív mutizmus, igen, fel is ismertem, de most mit csináljak, vagy mit ne csináljak. És ugye ez is nagyon sokszor nehézséget okoz, erre megint csak ott van az útmutató tudatos pedagógusoknak elbukom, amiből nagyszerűen tud akár a szülő segítséget adna a pedagógusnak, akár pedig a pedagógus a gyereknek. És én ezt most ide be is fogom nektek rakni, mert többször írtátok, hogy esetleg nehézséget jelent az, hogy megtaláljátok, és akkor nem akarja, jó, megvan. Na, akkor most én ezt ide beteszem nektek a hozzászólásba. Jó, betettem ide a linkbe ezt is, meg beteszem mindjárt a hogyan kommunikálj egy pedagógussal linket is, és akkor itt meg tudjátok nézni a leírást, és itt ebben tudtok akkor döntést hozni. Most ugyanazt, basszus, ugyanazt, jó, várjátok, ezt kitörlöm, igen, és ezt akartam, oké.
ezt, és akkor most ide bemásolom. Igen, ez pedig a másik. Ez pedig a Hogyan kommunikálj egy pedagógussal e-book. Oké. Jó. És akkor ugye még van a szorongásoldó gyakorlatok e-book is, ami pedig neked szülőnek segít, hogy amikor a gyerek feszeng, dühöng, éppen otthon levezeti azt a fajta egész nap magában tartott szorongó állapotot, és otthon kitör magából, hogy akkor hogyan tudjátok ezt úgy megoldani, mert ugye ez megint csak egy nagyon nehéz eset, hogy amikor már elkezd a gyerek dühöngeni, és éppen kifejezi ezt valamilyen intenzív cselekedetben, akkor ezt nem tudod megtörni, akkor ezt végig érdemes várni, támogatólag ott lenni, megtartani őt azzal, hogy ott vagy, és utána pedig, amikor már tudod azt, hogy ez valószínűleg be fog következni, akkor már tudatosan ráirányítani, megelőzvén ezt a fajta megindulást egy olyan tevékenységgel, ami ebben a szorongásoldó gyakorlatok e-bookban le van írva, hogy milyen olyan tevékenységeket tudtok végezni, ami ennek az elősegítését szolgálja, de úgy, hogy közben nem fog vért, verítéket izzadni közben a gyermek. Van, amikor ezeket nem lehet egyébként kiiktatni a képletből, és nagyon nehéz a szülőként türelmesen és támogatólag végignézni, mert természetesen azt szeretnénk, hogy minél előbb kijöjjön belőle a gyerek, de igazából ugye ennek is megvan a maga vonulata, tehát nem mindegy, hogy mekkora az a gőz, ami benne van, azt úgy szoktam szemléltetni, és hogy mekkora hegyre megyünk fel, és onnan hogyan jövünk le. Ugye egy pici dombra megyünk csak fel, és akkor az nem olyan intenzív, de hogyha mondjuk egy nagyon-nagyon nehéz napon van túl, akkor ez lehet egy nagyon intenzív és nagyon hosszú, akár fél órás folyamat is, vagy még akár több is. Nálunk is felváltva voltak ezek jelen, és én akkor még nagyon nem tudtam ezt kezelni, de aztán amikor én is rátaláltam ezekre, akkor meg kitaláltam dolgokat, akkor ezek nagyon-nagyon tudtak segíteni. Tehát ez az eszköztelenség, ami nagyon-nagyon nagy visszavető erő lehet a pedagógusnál, ezért nagyon fontos őt informálni, akár a szakemberrel beszéljen. Én fel szoktam ajánlani egyébként nektek, hogy első körben pont azért, hogy ne kelljen egyfajta személyes kapcsolatot egyből ajánlani, vagy akár egy kommunikációba belemenni, ami kellemetlen, vagy olyan szempontból informáljátok a pedagógusokat, vagy az óvónőket, hogy hívjátok fel a Beszédmumus oldalra a figyelmüket, hogy itt minden információt megtalálnak, ugye ott van az ingyenesen letölthető Kisokos, amiből tényleg mindent megtudnak, ami alapjaiban kell ahhoz, hogy tudják, hogy ez mivel kapcsolatos, vagy ott van például a YouTube-on a 2 animációs videó, ami mutatja azt, hogy ezt is beteszem nektek ide. Az egyik az a szülőknek, vagy így általánosságban készült, az a lejátszási listákban is megtaláljátok. Ugye lejátszási listákat is direkt létrehoztam, pont azért, hogy könnyebb legyen mindent megtalálni. Ez a Beszédmumus YouTube csatorna. Jó, most berakom ide a 2 animációs videónak is a linkjét, mert sokan lehet, hogy még nem is tudjátok, hogy van. És várjatok, mert most jó, és akkor ez meg a másik. Ezt is mindjárt felrakom, ezt is bemásolom. Tehát egyik az kifejezetten egy általános ismertető, a másik pedig pedagógusoknak szóló animációs videó, és amikor ezt megnézik, vagy elolvassák a weboldalon lévő dolgokat, akkor teljesen más színbe tűnik már nekik fel ez a szelektív mutizmus, és teljesen másként tudnak ők is rálátni, és partnerek tudnak lenni akár a szakemberrel, akár a szülővel folytatott kommunikációban, és ebben a célzott lépések megtételében. Tehát itt is az együttműködés, a kezdeményezés, amire felhívták a figyelmünket. Aztán egy olyan fogalom, hogy aktív türelem, hogy
azért aktív, mert ugye előre tudatosan felkészülünk arra, hogy ez egy hosszú folyamat lesz, ehhez társakra van, együttműködő partnerekre van szükség, és együtt dolgozunk a szakemberrel, illetve a pedagógusokkal, és ez bennünk is sokkal inkább tudja tartani úgymond a lelket, és azok a kapcsolatok, amelyek itt megerősödnek, az a mi biztonságérzetünket is növeli, úgyhogy ez az aktív türelem is egy jó kis fogalom ide. Igen, aztán itt említették, amit én is már említettem, a tökéletlenségünk kiemelése, az elvárásmentesség, ezt is nagybetűvel írtam fel, hogy elvárásmentesek legyünk, viszont nagyon fontos az, hogy mondom, ezeket a lépéseket mindig kövessék újabb lépések, hogy ne az legyen, hogy így libikókázunk a gyerek lelkével, a saját lelkünkkel, és nagyon sok, amit kiemeltek, amit én is kiszoktam, igen, hogy nagyon sokszor a szülők várnak még frusztráltabbá, ők azok, akik még szorongóbbá képesek válni egyébként, mert a gyereket nagyon sok minden nem frusztrálja annyira, mint a szülőt, és ebből viszont visszahatólag a gyermeknek megint csak lehet egy fokozódó szorongása. Tehát amit megmutatni, igen, hogy én is hibázok, nekem is szükségem van segítségre időnként, és hogy ugye a példamutatásból tanulja meg a gyerek, a mintákat viszi tovább, és itt is a kommunikáció nagyon fontos, és ugye igen, hogy a gyerekek is felismerik azt, hogy segítségre van szükségük, csak nem merik kérni ezt a segítségét, mert egyrészt nem tudják, hogy hogyan kérjék ezt a segítséget, nincsenek hozzá eszközök, ebben pedig már a bátorító kártyák nagyon-nagyon sokat tudnak nektek segíteni, meg a Panni és Boldi mesekönyv, mert hogy ugye itt a mesekönyvben is, meg a kártyában is az érzelmekről, a szituáció egyes nehéz helyzetekben felmerülő nehéz érzéseknek a megbeszélését, feldolgozását tesszük lehetővé, a kérdésekkel és a bátorító kártyákon lévő pozitív megerősítések, illetve azoknak a mondatoknak a kibeszélése, megbeszélése, itt is olyan, hogy tulajdonképpen a gyereket informáljuk arról, hogy mit is jelent ez az érzés, vagy az az érzés, és hogy elmondjuk nekik, hogy ezek ugyanolyan természetes érzések, mint az öröm, vagy a játékosság, és hogy ezek is az életünk részei, és ezzel nincsen semmi gond. Igen, amit felírtam még, de ezt ugye szerintem mindenki tudja, hogy ne kényszerítsük a gyereket a beszédre, ez szorongás kelt, ugye ezt szokták még sokszor az intézményi rendszerben ezt a hibát elkövetni, hogy egy idő után ott is elfogy a türelem, kifogynak úgymond a béketűrésből, és akkor már kényszeríteni akarják a gyereket a beszédre, hogy jaj, hát, de akár még ösztönzőleg is, tehát hogy kedvesen, hogy tudom, hogy képes vagy rá, tudom, hogy már ott vagy, hogy ezt te ki tudod mondani, és tudom, hogy ez neked menni fog. Ez is egy plusz szorongást kelthet a gyerekben, úgyhogy ezt nem szabad alkalmazni. Ami nagyon fontos másik tényező, hogy ne büntessük a gyereket azért, hogyha nem sikerül neki megszólalni, vagy hogyha mondjuk megígéri, hogy ő ekkor vagy akkor már biztosan meg fog szólalni, mert ő is szeretné elhinni, hogy meg tud szólalni, hogy fog tudni beszélni, de amikor oda kerül az a helyzet, és visszaesik ugyanabba, önkéntelenül tudat alatt visszaesik ugyanabba az állapotba, tehát ugyanaz a gomb bekapcsol nála, akkor nem fog tudni megszólalni, és ezért ne büntessük meg a gyereket. Ne legyenek negatív kivetéseink a jövőre. Például, igen, ami nagyon fontos, és itt, amit mondtam, hogy a szülőnek a szorongása sokszor nagyobb, hogy mi lesz így veled a középiskolában, hogy fogsz így munkahelyet találni, vagy hogy fogsz így majd egyedül elmenni a boltba, vagy hogy fogsz így magadnak párt találni, vagy majd amikor én már nem leszek itt melletted, akkor hogy fogsz boldogulni az életben, tehát hogy ezek megint csak a szorongását fokozzák. Ez nem csak a gyerekben, hanem még ugye a szülőben is, mert az a fajta aggodalom, ugye az aggodalmaink 80%-a az a jövőre vetül ki, amit nem is tudunk, hogy be fog következni, és ez meghatározza a jelenünket, és ez sokkal, de sokkal nagyobb kárt okoz, mint hogyha nem mondanánk ezzel kapcsolatban semmit. Aztán, amit a szelektív mutizmussal kapcsolatban mondtak, amit ugye mondtam, hogy szituációs mutizmusnak hívnak, és még úgy is szokták mondani, hogy átmenetileg hallgatag.
ami jelzi, hogy sikerülni fog. Mert hogyha a gyereknek azt mondod, hogy ő szelektív mutista, vagy tudja, hogy mi az, hogy szelektív mutizmus, vagy hogy neked ez van, akkor ez is olyan ijesztő lehet. De hogyha azt mondjuk, hogy átmenetileg hallgatag, akkor az olyan kis finom meghatározás, és ezzel nagyon egyet tudok érteni, úgyhogy ezt én is majd ki fogom többször vetíteni, hogy minél jobban ez is elterjedjen. Igen, aztán amit még felírtam, hogy ne nagyítózzuk a problémát, igen, amit mondtam, hogy ne vetítsük rá a fókuszt, ne hívjuk rá külön fel a figyelmet, hanem inkább mindig így elvegyülve a társaságban, elvegyülve, mint hogyha nem történne semmilyen különleges dolog, ne hívjuk fel rá a figyelmet. És akkor még, amit itt felírtam, ugye a szituációs helyzetek gyakorlása, ez a otthoni, iskolai, rendelőben, rendelőn kívül csoportos munka, ez mind, ez is ugye a szakemberrel együtt érdemes csinálni, hogy ebben én is nagyon sokat tudok nektek egyébként segíteni, hogy hogyan határozzuk meg azt, hogy hová megyünk, ott mit csinálunk, ott mi fog történni, ott előre kitalálunk egy helyzetet, amit levezetünk, és akkor azt begyakoroljuk, és akkor, hogy arra a gyerek hogyan fog reagálni, és hogy ez is olyan, mint az izomnövelés, hogy gyakorolni kell, és a gyereknek is, ahogy egyre jobban a tudatába kerül, és biztonságosabbnak érzi magát benne, és rájön, hogy nincs miért félnie, akkor egyre rövidebb idő alatt egyre nagyobb lépéseket lesz képes megtenni, mert ugye, ha nem erőltetjük, nem büntetjük, nem sürgetjük, akkor ő benne, ezért szoktam mondani, hogy nem mi határozzuk meg, hogy mikor akar a gyerek, vagy mikor fog a gyerek megszólalni, nem a mi cselekedeteink fogják csak egyedüliként meghatározni azt, és a nyomásra, a kényszerítésre biztosan nem fog előbb megszólalni. Amit felírtam még, igen, gyakorolni kell, időre van szükség, tehát kitartás és támogatás, fokozatos nyitás, nem leragadni egy fázisban. Igen, például, hogy ugye azt én is szoktam javasolni, és nagyon jól tud működni, hogy például az óvodában kis kártyákat ki lehet dolgozni, amin, mit tudom én, van étel, van ital, van WC, van toll, van ceruza, kis rajzokat készíteni rá, és amire éppen szüksége van a gyereknek, vagy hogyha ki szeretne menni, akkor azt a kártyát felemeli, és akkor ezzel jelzi, hogy mit szeretne kérni vagy csinálni, és aztán innen majd hogyan lehet előre mozdulni, és hogy nem leragadni ebben, hogy akkor most ő 3 évig az óvodában a kártyák mutogatásával fog jelezni, hanem ugye megbeszélni ezt a lépésről lépésre folyamatot, hogy fog zajlani. És volt egy nagyon jó példa ezzel a WC-re kimérnéssel, ezt ugye a gyerek oldalról, ahogy végbe mehet benne ez a levezetés, hogy mondjuk nem mer szólni, hogy kimegy, ezért inkább visszatartja, és sokszor be is csorog, hogyha csak, mit tudom én, a pedagógus nálunk például úgy volt, hogy 3 óránként azt mondták, hogy jó, akkor most elmegyünk pisilni, és akkor elvitték pisilni, és akkor úgy tudott csak pisilni a gyerekem. De például ugye, hogyha valakire így nem figyelnek oda, akkor előfordulhatnak bizonyobb balesetek, mert hogy annyira benne van ebben a burok állapotban a gyerek, hogy nagyon nehézkes. Ugyanígy az evéssel is egyébként ez is azért társul hozzá, mert hogy ugye az is a torok és a hangkiadással kapcsolatos, és hogy az evés is azért, az evés probléma is azért társulhat hozzá, mert minden rossz mindent inkább elkerülök, ami a torkomon vagy ami a számon megy keresztül, és azt nem akarom mutatni. Illetve, hogyha ugye kimegyek WC-re, nem merem bezárni az ajtót, mert hogyha bezárom az ajtót és beragad, akkor nem fogok tudni kiabálni, nem leszek rá képes, ergo beragadok a WC-ben, és senki nem fogja tudni, hogy én bent vagyok. Ha viszont nem zárom be a WC ajtót, akkor viszont bárki rám nyithat, és amikor bekopognak esetleg, én akkor nem fogom merni azt mondani, hogy bent vagyok, ergo rám fognak nyitni, akkor viszont én érzem magam kellemetlenül, és akkor így teljesen ellehetetlenül ez a helyzet, mert egyik megoldás sem olyan megoldás, ami a szelektív mutista gyermek számára elfogadható lenne. Szóval megint csak egy még nagyobb szorongást tesz ezzel a nyakába.
Jó, és akkor folyamatosan változó stratégiát kell kidolgozni közösen, és az is fontos, hol ül a gyerek. Ja, igen, hogy még az iskolában, vagy akár az óvodában is, amikor ugye nagyobb asztalok vannak, vagy például az iskolában, ugye, ahogy a teremben vannak a padok, hogy nagyon fontos például az, hogy a tanár hova határozza meg a szelektív mutista gyereknek a helyét, hogy általában sokkal jobb, hogyha az ajtóhoz közel helyezik el, mert akkor, hogyha bármiféle probléma van, akkor nem azon, hogy mindenki előtt el kell menni, hanem csak éppen ki tud menni az ajtón, hogyha ki kell mennie, vagy arról van szó. És hogy ezek az apró figyelmességek, ezek az apró lépések azok, amik nagyon-nagyon sokat tudnak hozzátenni az állapot javulásához. És akkor még amiről szó esett, és akkor itt be is fejezem, mert már én is itt megint a 49. percnél tartok, pedig azt hittem, hogy fél óra alatt le fogom darálni. Meg azt hittem, hogy azért lesztek itt aktív résztvevői is a beszélgetésnek, de sajnos nem. Na nem baj. Szóval, hogy amiről még szó esett, hogy milyen táborokat és ilyen nyári ottalvós nyaralásokat csinálnak Olaszországban, ahol akár szülővel is együtt lehet lenni a nagyobb gyerekeknek külön, és ugye pár nap alatt óriási változáson mennek keresztül ezek a gyerekek. Igen, itt Magyarországon is volt már próbálkozásom, nekem is korábban egy pedagógussal próbáltunk csinálni egy ilyen pikniket, aztán ugye én próbáltam csinálni egy ilyen edukációs napot, aztán volt egy másik szülő, aki szintén szeretett volna csinálni veletek egy ilyen kis közös csacsogást, de valahogy mindig, amikor a tettek mezeire kell lépni, akkor így elbizonytalanodás van, vagy nem tudom, nem sikerül ezt így, még eddig nem sikerült megvalósítani, viszont ezek tényleg nagyon jól működő dolgok. A szülőknek is nagyon-nagyon fontosak ezek a csapatépítő találkozások, és nem kell, hogy itt mindig ebbe tematika legyen, de azért ugye, hogyha ott vannak a szakemberek is, és a szakértők, az mindig nagyon sokat jelent, mert fel lehet tenni a kérdéseket, ott a kérdésekre megtalálják a választ, ami megnyugtatólag hat, és látják azt, hogy mi hogyan tud működni a gyakorlatban. Aztán a másik fontos dolog az, hogy például hogy a különböző foglalkozások, ugye a fejlesztő foglalkozások, a zeneterápia, az állatasszisztált terápia, a sport, a tánc, hogy ezek milyen módon járulnak hozzá ahhoz, hogy tényleg ahol a gyermek jól érzi magát, biztonságban érzi magát, az milyen szépen ki tud olyan lépéseket ott találni és előmozdítani, ami sokkal, de sokkal jobban tudja őt húzni és előrevinni. Ezek is nagyon szépen hozzájárulnak, és ezeken a csoportos összejöveteleken, akár a nyaralásos, párnapos összejövetelen ezeket a foglalkozásokat is megcsinálják, és hogy tényleg szemmel láthatóan nagyon nagy változáson mennek keresztül a gyerekek. És ami még egy nagyon fontos információ volt, hogy nyilvánvalóan ez az együttműködés szeretne stabilizálódni Olaszország és Magyarország között. Én is fel fogom, vagyis hát bele fogok, tehát én is velük együtt fogok valószínűleg majd ezen dolgozni, és keresnek olyan szülőket, együttműködőket, pedagógusokat, akik szeretnék ezt a témát közelebbről magukénak tudni, és lehet írni e-mailt úgy mondom, hogy hungari.imuse.it e-mail címre, de ezt ide beírom nektek, hogy senkitől ne vegyük el a lehetőséget. hungari.imuse.it. Jó, ezt is ide beraktam nektek hozzászólásba, tehát ide lehet írni e-mailt azoknak, akik szeretnének ebben az együttműködésben valamilyen formában részt venni. Aki érdeklődik iránta, én is fogok írni, mert beszéltem Szerával, és mindenképpen nyilván én is azon vagyok, hogy minél nagyobb együttműködés szülessen. Önmagában az sajnos, hogy ott, és hát az nagyon örömteli, hogy ott és más országokban ez működik, ez nagyon szuper. Én kíváncsian várom azt, hogy itt Magyarországon milyen olyan lépéseket, kapcsolatokat lehet előmozdítani annak érdekében, hogy mi is meg tudjuk ezt minél előbb valósítani, és én is elérjem azt az álmot, amit eddig
eddig még nem sikerült elérni, hogy tényleg összehozzunk egy olyan személyes találkozót is, csapatot, egésznapos pikniket, vagy bármi olyan találkozót, amiben mindannyian érzitek annak a jótékony hatását, illetve, illetve az, hogy tényleg ez egyre inkább lefedetté tudjon válni, hogy az ország minden területén legyen valami olyan fókuszpont, ahol segítséget lehet kérni, és olyan olyan szakértői támogatást, akik ezeket az együttműködéseket össze tudják tartani. Én most is felajánlom ebben a segítségemet, ugyanúgy, ahogy eddig minden szülőnek felajánlottam, tehát tudjatok róla, hogy ha bármikor bárkinek segítségre van szüksége ilyen módon, hogy beszéljünk a pedagógussal, vagy meg legyen a szakember-pedagógus szülők köztem ez a kommunikációs háló, vagy ezeknek a lépéseknek a kitalálása, akkor ebben nagyon-nagyon szívesen segítek, úgyhogy bátran megkereshettek ezzel kapcsolatban is. És akkor így nagyjából ez volt így nagyon összesűrítve, és tényleg nagyon próbáltam minden olyan lényeges információt felírni, ami hát tényleg azt mondom, hogy inkább informatív. Én azt gondolom, hogy azért itt a legtöbb szülő ezeknek a többségét tudja, de mondom még egyszer, ez a lefagyást a felmelegítéssel, az aktív türelem, az együttműködés, csapatmunka, ennek a kommunikációs hálónak a kialakítása, akkor az, hogy szituációs mutizmus, vagy átmenetileg hallgatag állapotnak nevezni, tehát ezeket a finomításokat meg lehet csinálni, ezeket érdemes kipróbálni, ezeket érdemes alkalmazni, és tényleg, hogyha egyedül úgy érzed, hogy nagyon nagy kihívás ezeket a lépéseket elkezdeni, ez teljesen érthető. Én is nagyon elesett voltam, nagyon nehezen indultam el, főleg, hogy mindenféle eszköztelenség és információhiány volt még akkor jelen. Most már itt van minden, tényleg rajtad múlik az, hogy hová nyúlsz, mindenbe tudsz találni valami anyagot, tehát tényleg a tárház az olyan szinten végtelen most már itt a Beszédmumusnál, hogy bármi van, mindig tudsz valami kapaszkodót kapni, valami segítséget, valami olyan eszközt, ami a problémád, az adott problémád megoldásához szükséges, akár a könyvben, akár az e-bookokban, akár online konzultációban, akár a mesekönyvvel, akár a bátorítókártyákkal, tehát hogy ezek pont azok az eszközök, amik mind elősegítik ezeket a cselekedeteknek a megvalósítását, és hogy hiába megyünk el ezekre a szemináriumokra, hiába hallgatjuk meg ezeket a dolgokat, vagy hiába olvassuk el ezeket a könyveket, ha közben nem cselekszünk, és nem kezdjük el ezeket a lépéseket megvalósítani. Úgyhogy én erre buzdítalak téged, és hogyha úgy érzed, hogy szeretnél tényleg elkezdeni másképp cselekedni, és úgy érzed, hogy szeretnéd stabilá tenni ezeket az alapokat, és szeretnéd megismerni a gyerekedet, szeretnéd, hogyha ez a folyamat akár félénk, akár szelektív mutista a gyermeked, és úgy gondol, hogy tényleg itt az idő, és tényleg most már mindenhonnan az jön, hogy valami fókuszált dolog mentén kell haradni, akkor kedden gyere és tarts velem ebben az 5 napos kihívásban, amit kedden este 8-kor kezdünk. Most ide beraktam nektek annak is a linkjét, tudtok jelentkezni, nem vagytok még elkésve semmiről, és ugye ez 2 hét alatt fog lezajlani, minden második napon hétköznap fogunk találkozni, tehát jövő héten kedden és csütörtökön fogunk találkozni, utána héten pedig hétfő, szerda, pénteken fogunk találkozni, és pont azért hagytam ki ezeket a napokat, hogy közben legyen időtök kipróbálni azokat az eszközöket, amiről beszélni fogunk, elkezdeni másképp cselekedni, ha kell valakivel beszélni, ha kell olyan dolgokat megfigyelni, amikről majd szó esik, hogy te is elkezd érezni a bőrödön a változást. Tehát nem nagyon-nagyon össze lesz ez sűrítve, hanem ki lesz tágítva tulajdonképpen 2 hétre, és 2 hét alatt, hogyha elkezded ezeket a lépéseket alkalmazni, mindig a saját gyerekedre adott módon, akkor ezekből a lépésekből már el fogsz tudni jutni
egy olyan szintre, hogy azt fogod tudni mondani, hogy igen, érdemes, vagy engem ez nem érdekel, engem ez nem fogott, meg nekem ez nem működik, ezt majd te eldöntöd, de azt gondolom, hogy egy esélyt érdemes ennek adni, és hogyha nem tudsz élőben jelen lenni, az nem probléma, vissza lehet nézni majd ezeket a program alkalmakat, de csak az fogja tudni visszanézni, aki jelentkezik, szóval úgy, hogy majd várod, hogy valamikor visszanézhessd, az nem fog működni, mert ez egy zárt felületen fog zajlani, úgyhogy csak azoknak lesz elérhető, akik jelentkeznek ezen a linken, úgyhogy kérlek kattints, hogyha érdeklődsz, és kedden este várlak nagy-nagy szeretettel. Bízom benne, hogy akik nem tudtak tegnap jelen lenni, azok most nagyon-nagyon sok hasznos információval lettek gazdagabbak, és bőszán itt jegyzeteltek, és elkezdenek ezen elgondolkodni, hogy hogyan is tovább, és milyen lépések szükségesek ahhoz, hogy tényleg célzottan kialakuljon az a stratégia, ami segít abban, hogy minél előbb leszámoljunk a szelektív mutizmussal. Köszönöm szépen azoknak, akik itt voltak, köszönöm neked is, aki majd később nézi vissza ezt a videót, ugye vissza tudjátok nézni, és majd fel fogom tenni ezt is a YouTube csatornára. És itt, amiket pedig a hozzászólásba beraktam, anyagokat, ezeket is nézzétek át, aztán pedig majd belátásotok szerint eldöntitek, hogy érdekel-e, érdekes-e lehet nektek számot, vagy érdekes lehet-e számotokra, és hogy adtok-e esélyt annak, hogy másképp fókuszálva cselekedjetek. Mindenkinek további szép estét kívánok, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!